A Zobál polcrendszer a tároláshoz modern és egyedi megoldást nyújt a nappaliban, fürdőszobában, egy boltban vagy bármely más térben. Ezt a feladatot háromféle rögzítési megoldással teszi lehetővé a rendszer. A padlótól a mennyezetig érő, a padlótól a falhoz csatlakozó és a falra szerelhető változat. A polcok, konzolok, ruhatartók bármilyen magasságban állíthatóak, nincs fix rögzítési pont. További előnye a rendszernek, hogy az elektromos vezetékeket az oszlopokban is elrejthetjük. Ez a nagy szabadság igazán bonyolulttá is tehetné a látványtervezést, de mégsem teszi, mert a katalógusba épített automatizmusok a segítségünkre lesznek. Azt fogom most megmutatni, hogy milyen egyszerű elkészíteni egy polcrendszert a Zobál katalógus használatával. Elsőként az oszlopokat kell kihelyeznem, ez lesz a váza a polcrendszeremnek. És ahogy kihelyezek egy elemet, rögtön megjelenik az oszlop profilomnak a szélessége, illetve a faltól való távolsága is. Ezeket az elemeket nem csak úgy találomra kell kihelyeznem, hanem a szögvonalzó segítségével pontosan helyezhetem el, milliméter pontosan. Azt mondom, hogy a következő elem az 400-ra helyezkedjen el, majd utána 650-re, jobb egérgombbal kattintok a megfelelő pozíció eléréséhez, elhelyez, jobb egérgomb, megint 400, és itt az utolsó elhelyezése. Látom a méreteket, pozíciókat, nézetet váltva készen áll az oszloprendszerem ahhoz, hogy fogadja a polcokat. A polcok elhelyezése rendkívül egyszerű, nem kell számolgatnom a profilok közötti távolságot, elég, hogyha megfogom az elemet és elhelyezem a két oszlop közé. A program automatikusan kiszámolja a távolságokat és a megfelelő méretűre beállítja a polcokat. Az az egyenes polcnál is ugyanígy igaz. Itt is kihelyezek egy párat, és ezeket az elemeket tudom másolni, elhelyezni. Látszik, hogy szép egyforma távolságokba helyezi el a program a polcokat. Ez azért van, mert minden egyes ilyen oszlop tartalmaz 10 mágnespontot, és ezek egyforma távolságra helyezkednek el egymástól, így ilyen szép, szabályos rendszert tudok építeni, modulárisan fölépítve a teljes rendszeremet. Persze megtehetem azt is, hogy jobb egérgomb jellemzőkre kattintva azt mondjam, hogy ez itt 1344-en kell, hogy legyen, akkor az ott 1344-en lesz az alja. És utólagosan is föl tudja venni egy másik polc ezt a speciális pozíciót. Kihelyezek néhány üveges elemet is. Legfölőre még egy-két ilyen elemet. Hogyha nem érintem hozzá egyik profilhoz sem, akkor csak simán kihelyezi az elemet, de hogyha ide szépen ráhúzom, akkor fogja kiszámolni a megfelelő méreteket. Hát még egy rúttartót elhelyezek ide középre, és utólagosan mondom, hogy emelés -100, azaz csökkentés, jöjjön lejjebb 10 centivel, ezt pedig ki is törlöm, mert majd itt a ruháknak el kell férnie. Gyakorlatilag ezzel el is készült a polcrendszerem. Természetesen a színbeállításokat utólag is módosíthatjuk, például a panelszínt pirosra állítom mind, akkor így az összes elemnek változik a színe, illetve csak a jelölteket is módosíthatom, panelszín, és ezt visszaállítjuk sárgára, kijelöltek, úgy. Nem csak a színt tudom módosítani, hanem a különböző tulajdonságait is a polcoknak. Ha varázslóra kattintok, akkor itt módosíthatom a polcnak a mélységét, illetve a hátsó lógását, és ezzel teljesen egyedivé tudom változtatni ezeket az elemeket. Ez ugyanúgy igaz az egyenes
polcok esetében is. Ott is megadhatom ezeket az adatokat, illetve lehetőségem van arra, hogy a talpmagasságot, itt a rögzítő talpat, azt is módosítsam. Jobb egérgomb, varázsló, és a profilnál módosítom ezt a magasságot 50-re. Látszott, hogy maga a profil méret nem változott, csak a vége ugrott visszább, és ezáltal itt nagyobb is lett maga ez a talp rögzítő elem. Ha visszamegyek felülnézetbe, akkor ott további információt is láthatok még, mindamellett, hogy a polcmélységet is látom. Az is látszik itt, hogy belső elemet használtam, belső oszlopot használtam, miközben itt lehetőségem van külső oszlop használatára is. Ezt tegyük is meg, lecserélem ezt a belső oszlopot egy jobbos külsőre. Ahogy a cseregombra kattintottam, akkor itt látszik, hogy egy ilyen kis ikonnal jelzi, hogy ott egy takaró profil helyezkedik el. Ugyanezt a másik oldalon balosra módosítom, és látszik is a különbség, itt van az oszlopom takaró profillal és takaró profil nélkül. Felülnézet, elölnézet és még metszet is a rendelkezésemre áll, ehhez az elhelyezés, előnézeti jelet kell választanom. És így minden egyes polc kiosztást külön tudok akár metszetben megjeleníteni. Ez fontos lehet nem csak a tervezés, hanem a kivitelezés során is, hogy minden egyes polc kiosztást, annak pozícióját szépen egy külön tervrajzon el tudjam menteni. Tehát teljes műszaki dokumentációval rendelkezem, és nem csak ezzel, hanem konkrét árajánlattal is, összesített, tételes listát tudok mutatni pontos részletes leírással, illetve az anyagjegyzékre kattintva tételes alkatrészlistával, vagy összesített, csoportosított listával tudom megjeleníteni a szükséges elemeket. Én azt gondolom, hogy a Zobál katalógus használatával könnyedén pár perc alatt elkészíthetünk egy standard polcrendszert, amihez konkrét árlistát és alkatrészlistát is készít a program. Köszönöm a figyelmet!